Hajdúdi András vagyok, dokumentarista fotós, és 1981-ben születtem Budapesten, de nekem nagyon-nagyon fiatal szüleim voltak, úgyhogy az életem első 5 évét a nagybátyámékkal töltöttem egy pici Heves megyei faluban. Hát a nagybátyámék neveltek, és azt gondolom, hogy ez a fajta lét, tehát ez a pici 6-800 fős falusi lét, ahol én egészen kicsi gyerekkoromtól nevelkedtem, így borzasztóan meghatározta a mindennapjaimat az, hogy én hogyan látom a világot körülöttem, azt, hogy hogyan tekintek ezekre a vidéki szituációkra, illetve élethelyzetekre. Azért is mondom most ezt el, mert hogy alapvetően dokumentarista fotósként emberekkel foglalkozom, emberi történeteket mesélnek el, és az ő örömüket, bánatukat, problémájukat próbálom valahogy a nézők számára érthetővé vagy elérhetővé tenni, és hogy nekem pont ez, hogy én ebből a mezőszemerei közegből vagyok. Ez én azt gondolom, hogy adott egy ilyen elég különleges hátteret ahhoz, hogy azt érezhessem, hogy én ismerem ezeket az embereket, és hogy én közülük való vagyok. Ugye Mezőszemere, ahol az első 5 évet töltöttem, azért volt izgalmas számomra, mert nagybátyámék, ők talán 8 osztályt végzett, 8 általános iskolát végzett emberek voltak, borzasztóan egyszerű, ugyanakkor fantasztikus emberek voltak, és hogy nekem például az én tök alapvető érzés, vagy emlékképem ebből az 5 éves időszakból az, amikor én mondjuk a fóliasátorban vagyok gyerekként, kisgatyában, és nézem, hogy hogyan csinálják a paprika palántázást, és tehát ami nekem onnan megvan, az, hogy ez a föld közelség, a munkás emberek, a munka szeretete, az, hogy borzasztóan szorgalmasak voltak, hogy igyekvőek voltak, hogy előre akartak jutni és boldogulni akartak az életükben. Úgyhogy nekem ez az alföldi munkás emberek világa az, ami azt mondanám, hogy borzasztóan meghatározunk. Én sokat éltem Budapesten, kb. 15 évet miután felkerültem Mezőszemeréről. A családommal aztán kiköltöztünk egy kicsi Komárom-Esztergom megyei faluba, tehát igazából megint visszatértem a ilyen értelemben a gyökerekhez. És egy ilyen pici, kb. 1000 fős faluban élünk egy jó kis parasztházikóban. Van 2 lányom, úgyhogy a pesti forgatagból visszamentem megint egy ilyen csendesebb falusi millióbe. Hogy jobb-e vagy rosszabb az életem, mint gyerekkoromban, ez valószínűleg érdekes, mert én soha nem éreztem igazából azt, hogy nélkülöztünk volna gyerekkoromban. Ugyanakkor szüleim elmondása alapján azért bőven volt problémánk anyagiakban és lakhatás szempontjából, tehát én laktam vagy 15 féle albérletben szerintem gyerekként. Tehát ehhez képest a mostani élethelyzetem klasszisokkal jobb. Tehát alapvetően egy ilyen alsó középosztálybeli létet élünk, ami azt jelenti az én fogalmaim szerint, hogy van egy házunk, gyönyörű kertünk, van autónk, amiben munkába járunk, és hogyha valami elromlik a háztartásba, akkor pótoljuk, elmegyünk nyaralni. Tehát, hogy ilyen értelemben nem nélkülözünk. Talán az egyedüli időszak az életünkben, amikor igazából egzisztenciális problémáink voltak, az a Covid időszak alatt volt, de az is csak abból fakadt, hogy fotósként egyszerűen nem volt munkám majdnem 2 éven keresztül, tehát ez egy ilyen nagyon furcsa élethelyzetet hozott, de alapvetően azt gondolom, hogy egy teljesen stabil élethelyzetben vagyunk most, ahhoz képest, mint ahogy mondjuk 35 évvel ezelőtt édesanyámmal próbáltuk megugrani az élet kihívásait. Hát valószínűleg én azon változtatnék, nyilván az ember nem tud visszafele haladni az időben, nem is feltétlenül baj. Én ugye angol szakot végeztem, és utána kezdtem el fotózással foglalkozni, és én most azt érzem, hogy milliószer egyszerűbb dolgom lett volna, hogyha a kezdetektől a fotózás irányába megyek, és én azt gondolom, hogy valószínűleg, hogyha most visszamehetnék 20 évet az életbe, akkor megpróbálnék egy bizonyos szempontból még nemzetközi karriert csinálni,
Egyszerűen azért, mert sokkal több lehetőséget látok most már ebben az irányban, és hogy ez például valószínűleg borzasztóan jó lenne, ha lenne egy, egy mesterdiplomának fotózásban. Tehát ez még 20 évvel ezelőtt kialakulhatott volna egy nemzetközi közeg körülöttem, akikkel jobban tudtam volna együttműködve világ különböző részére eljutni. Nem mondom, hogy nem sikerült, de valószínűleg sokkal egyszerűbb lett volna, hogyha ebben hamarabb belekezdek. A nagyon rövid távú cél, a jövő héten megyek Kongóba, és kb. 6 hetet fogok ott tölteni. Megpróbálok megkeresni egy kislányt, akit 9 évvel ezelőtt már fotóztam, hogy egy szép keretes történet jöhessen létre. Ez a nagyon rövid távú cél. És azért is ezzel kezdem, mert hogy alapvetően a hosszú távú célom az nagyon hasonló ehhez, tehát próbálok történeteket mesélni, és próbálom ezeket a történeteket minél jobban eljuttatni az olvasókhoz. Igazándiból ez határozza meg a mostani évemet is, illetve a következő éveket is, hogy ezeket a történeteket, amiket felhajtok, amik érdekesek, amiket fontosnak tartok, ezeket megpróbálom úgy szervezni, hogy el tudjak oda jutni, fel tudjam dolgozni ezeket a történeteket, el tudjam mesélni, tehát publikálni tudjam őket. Tehát a rövid távon is, hosszú távon is hasonló, illetve még egy dolog, hogy most is itt ülünk az egyetem aulájában, tehát én azt gondolom, hogy amit megtanultam az elmúlt 20 évben, azt valamilyen módon át kell tudnom adni a diákjaimnak is, tehát én most már tanítok 10 éve. Ebben az irányban is mélyülnék, próbálnék tovább haladni kicsit, hogy ez jobban tudjon működni. Kombola ya funya ni Beji. Beji? Imbo. Beji mbona? Rase. Imandi sa nganchin. Kanda manda mancha kam. Ezeka kisake zikaon. Landele ako kala la kis. Ulandele. Lemi. Mambo tabam. Pai papa kami. Netina king papa kami. Ya kami. Ko baba kami ya inambote ya kami vuka. Ojika kami mancha kami. Matindeta popo inoso. Mambo kuma mina taki. Ngo ncheta losi. Kana nkawando lamba. Kunjandomba jela. No mocheto njeni kato ese lukati. Inki mene kancha kami nile mwemo. Nchimata omonya. Nambuna nkoni. Isini msangiso la kisu pungoso. Iso la kisu andiza kisu. Kia kami la ikuko kondo pe ya. Inisena nga iso la kisu kolo seno la olo. Ngo mindamba. Lambuka lambisukeni. Kumuwa ninja. Akola seno la olo. Aseni iso la olo la. Kanamba tambolo ne. Sino seno la kisu mpona mbolo konde la. Akola seno la olo. Iso seno sumbata mbo isonji. Mchano vuna lo konda. Neno vuna kwenye lo konda. Nkawando chuma naji. Kondo lamba. Nen. Ina wapena kama uwen. Ina wakana kama ukoni mande. Achoki siandeza acho kondo. Pea inambi. Ijane. Achoki chokona mpena inamukina kenda kama mande. Majane. So mana kapato. Iso nchokeza lo vato fulaganchi. Kumbata kafanga. Lembe ate umarshe. Bete pelaka. Lembe ate fanga mchita nkole. Ata mifanga mami. Mwe kola sena ata mifanga mchita mani kata nkole suma uko mkaula. Lola sena name upako. Pene wolola. Upo sena mina kisi. Amucho kula lo sena lao. Kwe tombe pejiwe. Kumako pa mino kiwa. No.
Bisa lo seno inono kone tena kisi akonta mfutila kalasi anja mikasa isa kwa seno na moto atafanga mningia kasa kwa nufutwa na futia kasa kako Tepela. kwa nafutia kalasi Kumanyi mo mintasengo. imanteza ngetoni Lande kanchuka. Na mama. Iya. kakia la minchesene nchaka mnokone atachikila demaja akonto hol ngole mi mande tok ko minchoka tena kankin ininda na intas ko kana lone notakone langola kiso mikanta takamandi ko indinda na ochika nchaka mna na ochika ndale kolo evakano chikarani notakone ya kizi Rachel. yatakasa sununko domla inge kanga kasa kanga masingi zomnotela ataka ontumila wos kuno isa masingi dotela la mela negenela wingi akasa ni wa kansol into kanchuka pai la seno lam aona akumula ikanu mbang kanga la hotel kula beninga kwanya lo kongoliso dopela kanganja into pikelo kumula shooting class lo wanja melo sanga mula mele misima kadilapa embanja kama kana ntemo cha kuma ndo koma tunga kana ntwawo ya ndo kuma ile ndopona kula mema kadilapa yo ntoma polisa nkole mo kaula kanto nambo utano kone pehe kwa anango kasa kwa kumba kutongo antalo sana ntwale ka akumba kutina kawolo ge limi akole tena kawo akumba kutina kawo kalo seno ambati lo sena wa ando sena mak sal isula gamoda ambe banja kana bantu mbaki ya intundukeni me wosa singo umbu kunombo ya mbaraka ni mutume ngaje numbu kaka dombe yako nimpaka za mino sakifu atenya nkomera mbati kon koma yenen kamiza minusa atama komera onje ngolo ko otisome ngolo kombo kanani zamile makankina kamino sena Akondende. Totepela sector. nito pikia ngolo kombo oto kipikelo kumrani ndo nangoswala kiso intas makenkina nusama numpama si ndatanjila farangiti Ász Mutombo vagyok, Kongóban születtem, és a Kongón belül pedig a Buzsimai városban, annak az idején még a falunak nézett ki, és ami nagyon érdekes tudni erről a városból, hogy ez egy gyémánt termelő város, mert a Kongónak egyik legnagyobb gyémánt kitermelő bányája ott van. Aki gyémánttal foglalkozik, eleve jobbmódúnak számít. Az itt a mi házunkban gyakorlatilag mindenki talált valamilyen formában menedéket. Emlékszem, hogy gyerekkorunkban sokan voltunk, egyrészt több anyámtól voltunk, annak az apukámnak már 2 felesége volt, 2 különböző anyától voltunk, és a nagypapámnak a halála utána például apukámnak az összes testvérei átjöttek hozzánk, többen voltak, mint 20-an, és egy gyerektáborként alakult a mi házunk. Olyan, mint a minden nap egy gyerektáborban vagytok, reggeltől estig lehet játszani, főleg amikor nem volt iskola. Mindenki, aki gyémántról hallja, akkor tudja, ez egy értékes kavics, és ahol terem, akkor ott az emberek biztos fantasztikus jólétben kéne, hogy éljenek. Mégis nem így van, mert egy paradoxos jelenség van ott, hogy hiába az emberek a gyémántokkal foglalkoznak, gyémántdombokon ülnek, mégis a körülötte, a környezet maga szegényes, és nagyon, sőt, sokan nem van, akik mély szegénységben élnek. Infrastruktúra nincsenek, ahol az iskolák alig vannak, csak az meg iskolában, akinek a szülőnek van a pénze, vagy egy gyémántkereskedő, vagy gyémántbányában dolgozik, vagy ahol a tiszta víz
folyóvíz, csapvíz nem létezik, vagy nincs. Képzeljétek el, hogy az én édesapám az, aki először bevezette abban a környezetben az ivóvízet. Miért van az, hogy Afrikában, afrikai országai és városai olyan irdatlan gazdaság van ott, ásványkincs, mindenféle földi javak, és mégis ott az emberek élnek a mély szegénységben, a nyomorban, az embereknek az alapvető élethez szükségleteinek nincs megoldva. Olyan kérdéseket vet fel, amelyekről érdemes gondolkodni, engem ezeket gondolkoztattak. Azt gondolom, hogy apunak már az életszínvonala már nem felelt meg annak a városnak, azért kellett költöznie a fővárosba, egyik ok, és ott már áram volt, víz és jó, fejlett a környezet valamilyen formában a Muzsimáihoz képest. Most Magyarországon élek, Budapesten, de mondhatom, hogy ingázok a két világ között, Magyarország és Afrika között, a munkám miatt, az alapítvány projektjei miatt, a tisztelbeli konzul szolgálat miatt, Kinshasa után Magyarország, és utána vissza, és azt mondom, hogy a hétköznapjaim abból áll, hogy mondhatom 21 órában dolgozok az alapítványban, de sokat foglalkozom vele. Elhívás, ez egy szolgálat, amitől az ember jól érzi magát, és másokért lehet tenni, másoknak segíteni. Az életnek egyik nagy értelme. Én azt gondolom, hogy az embernek ott kell élnie, ahol van küldetése. Tudni kell bővölködni, tudni kell szükölködni. A legfontosabb az életünkben a megelégedés, és meg kell találni mindenkinek a küldetése. Ezt kívánok mindenkinek, és ahol küldetésem van, én ott érzem jól magámat, és érzem, hogy hasznos vagyok a társadalomnak. Van mit tanulni Afrikának, Európától, hogy egy társadalmi szinten olyan szintre vigyük az életszínvonalat, hogy sokkal több embernek élhetőbb legyen. Ez megfogott első pillanattól fogva, és tudtam viszonyítani a Kongóval, vagy Afrikával, honnan jöttem. Miért nincs ennyi oktatási intézmény felszerelve, miért annyi gyerek nem jár az iskolában, miért van sok árva, és utána nincsenek arra. Élessé váltak ezek a kérdések, amikor 1999-ben visszamentem a Magyarország nyilatkozásom után, visszamentem egy misszió útra, akkor szembesültem azzal, hogy az az ország, ahonnan jöttem, még mélyebb szintre került. Akkor a leírhatatlan nyomor volt, mert háború dúlt az országban, Kongóban, amely megint belülről éreztem azt a belső lázadás, motiváció, valamit kell tenni. Tehát a gyerekkori álmok, vágyak, motivációk felnőtt korban tudással egyesülve másképpen jelenik meg. Nem elég csak, hogy van akarunk, hanem segíteni jól, lehet segíteni, ha szívvel és észre csinálunk. Az Afrikai Alapítványban is van ilyen elvünk vagy mottónk, hogy szeretet, szakértelem és színvonal. Így sikerült visszatérni és a társadalmi szinten is kezdeni csinálni egy szervezet formájában Afrikai Alapítvány. Én már 22 éve. És ahol nincs nagykövetség, ott örülnek is, ha van egy tiszteletbeli konzul, de ez sorban ez egy szolgálat. Szeretnénk szolgálni másoknak. És én erre az én társadalmi munkámra használom elsősorban. Sikerült olyan együttműködés generálni Magyarország és a Kongó között az oktatási területen, és a kongói diákok jöhetnek ide tanulni ösztöndíjként. Indultam valami kultúrával, tudással, ami Afrikában megszereztem,
tapasztalatokkal, szemlélettel, ami szükséges akár a magyar emberekre, például ahogy mi pozitívan gondolkodunk az életről, annak ellenére nyomorúság van, szegénység van. Ez például szükséges az magyar embernek, hogy akinek sok minden megadatik, de meg is sokszor negatívan látja az életét, sokkal jobban panaszkodnak, mint ami nem lenne nekik annyi dolog, amiért örülnek. És ugyanakkor itt is nagyon sok minden pozitív szemlélet van, ahogy az emberek előre terveznek, ahol az emberek vigyáznak az értékekre, ami már megvan, ahogy akarják fejleszteni a társadalmunkat, és ahogy nagyon tesznek hangsúlyot tudásra, meg egyebekre, és nekem nagyon fantasztikus élmény, hogy igen, ezeket a dolgokat is elviszem vissza Afrikába. Én nagyon szeretem a tudás, a tapasztalatokat vinni, hozni, cserélni, mert azt gondolom, hogy ez olyan eszköz, amely logisztikailag könnyű szállítani, könnyű megőrizni, fenntartható és megnyúló, és sokszorosodik. És a magyar tudás odavinni Afrikában, akkor soha nem fog fogyni, és semmiben nem kerül. Afrikai tapasztalatokat, tudás is idehozni szinten sokszorosodik, és azt gondolom, ezzel tudunk teremteni a jó világot, és ezzel tudunk összefogni, és tudunk előre vinni. És egy szép társadalmat, nem olyan társadalom, ami azt mondja, magyar társadalom, hanem amíg globálisan társadalomként gondolkodik, és lokálisan cselekszik.